A Princess legújabb termékének izgalmas híreivel vendéglátójuk Sue Ferrara jelentkezik. Egy forradalmian új terméket mutatunk be, amely összes felszedeléssel együtt. Mégis erős. Erőteljes. Mintha csak repülne. Ez lenyűgöző. Ó, ez csodás. Ez aztán az erő. Nézze csak, milyen egyszerű. Akár az egyszerű. Nézd csak, érzed az erejét? Ides is. Hű, hihetetlen. És már is készen állsz a Spray Effect használatára. Nyomd meg a gombot, egyetlen gombnyomással. Ha azt mondom, kapcsold, akkor kapcsold. Oké. Na, kapcsold el! Használja autóban, tévézen kényelmesen, vagy használja pihenésre és olvasásra. Ez illik a kézbe. Ezt a gépet mindenki imádni fogja. A markában is elfér. Ez a fehelykönnyű, hordozható erőmű mindenütt eredményes, ahol ön kudarcot val. Semmit sem hagy figyelmen kívül. Ó, igen. Ez igen. Hadd mondjak még valamit. Alig várom. Hadd mutassak hát valamit. Oké. Mellesleg, ez itt hatástalan. Nincs ereje. Nincs. Hihetetlen. Valóban az szó. A hihetetlen Spray Effect segítségével. Lehetővé teszi, hogy szobáról szobára járjon leállás nélkül. Erő, kitartás és fürgeség. Az erőtesztje következik. Az erőtesztje. Mint mondtam, erősnek kell lennie. Nos, ez az erő. Ó, Istenem. Ráadásul képességeinek csak a képzelőerő szabhat határ. Kiváló, gyors, és egyszerű, és könnyű. Ráadásul roppant erős. Így újra és újra felhasználható. A markában is elfér. Markolja meg az erőt. Használata egyszerű, bárki használhatja. Így mindenhová beférkőzik. Lenyűgözően hatékony. Összes felszedeléssel együtt. Ezt a gépet mindenki imádni fogja. Először is gyengéden megsúroljuk. Ó. Nézd csak, minden kiütközik a területen. Hallani az erejét. A hihetetlen Spray Effect segítségével. Nos, ez a Spray Effect. Alig kell mozgatnom. Felesleges. Nézd az erejét. Ez illik a kézbe. Kiváló, gyors, és egyszerű, és könnyű. Ez a fehelykönnyű, hordozható erőmű mindenütt eredményes, ahol ön kudarcot val. A markában is elfér. Ó, ez csodás. Ne feledd, egy gombnyomásra kinyílik a gép. Nézd csak. Egyetlen gombnyomással, és már is készen állsz a hihetetlen Spray Effect segítségével. Ó, igen. Ó, ez pompás. El sem lehet véteni. Tárcsázza hát ügyfélszolgálatunkat habozás nélkül, és rendelje meg nyomban a Spray Effect. A technológia és a formatervezés vezető cégének, a Princessnek a terméke. Fehelykönnyű formatervezésű, hihetetlenül erős és változatos, kizárólagos televíziós ajánlat révén verhetetlen áron rendelheti meg.